Sziasztok, srácok, én nem vagyok, és ebben a videóban zombotronozni fogunk. Nem a reboot, a régibe. Készítő. Itt a készítő. Play. Level 1. Ebben a videóban egész megcsinálom, srácok. Spacebar start. Na. Lövöm én itt a zombikat. Régi első rész. Ez csak ilyen 10 pályám, hogy ledaráljuk gyorsan ezt. Így ennyi is volt a zombi. Várjatok. Megnézzük amúgy. Azért. Jó. Ja, hát itt megyek. Így. Ha mindenkit ledarálok, srácok. Zombi semmi. Zombi, ennyi voltál. Ennyi volt a zombi, srácok. Nem készült sem karácsony special, de karácsony special szem elég volt. Szem az úgy jó, nem, srácok? Jó van. Srácok, hát azért nagy profi. Nagyban nyomom én itt a game nagy izéket, satokat. Ennyi is volt első. Nem stage, level. Rebootban van stage. Na. Távatom használni a 7 kicsit. Ez meg ilyen, itt lehet venni dolgokat. Veszek is. Én. Shotgun. Na ez a beszéd. Mindenki egy ütés. Ennyi voltak, hát azért ennek a zombik még nem nagy ellenségek. Hú, a switch weapon jó van, de még nem fog látni fegyvert. Ez egy hosszú videó lesz szerintem. Ezt ki tudja, lehet, hogy 15 perc alatt ledarálom egész játékot. Na.
Zombik semmik. Amúgy még a robbanó zombik se. A bombás zombik is semmik. Csak meghaltam. Spacebar to respawn. Ott volt egy robot. Jó. Amúgy a robotok azok, amúgy aki nem... Szóval minden különböző ellenség utálja egymást, szóval hogy például a zombik utálják a robotokat, meg a robotok is a zombikat megölik egymást, szóval az megkönnyítheti a játékot, hogyha egymás elé kerülnek. Még hogyha a robot a zombi vagy egymás elé kerül, akkor meg tudják ölni egymást. És hát úgy, hogy egyik megöli a másikat. Hát ez is meg fog halni, hát meghalnak ezek. Easy-be le tudom őket győzni. Hogy az van, nem? Aha. Ezt tudom nyújtani. Nem is tudott megsebezni, hát. Hát ezt tudom nyújtani. De srácok. Hoppá, meg is van. Meg is jönöm őket itt, ezt nyújt is srácok. Itt kell ezt csinálni. Ezek ide jönnek. Ez nem sikerült termem, na mindegy. Új Mederi Bootról is csinálják videót? Srácok. Mert írjátok a kommentbe. Ez azért már sokkal jobb játék, mint ez, mert azért az már nehezebb is. Meg minden. Na, 3-as level. Na. Ó, az kell. Tamó, az ehhez nincs. Na, ez már jobb. Majd meg easy-be megölöm őket. Easy. Ha ennek. Na. Baj, nincs semmim. Most már van. Most már mindig mert nem tudtam megölni. Így kell csinálni srácokat. Ez már jó régi játék.
Emlékszem, ezt ilyen 5 évesen játszottam. Nem tudom miért, de biztos. Emlékszem, hogy 5 évesen játszottam Zoomot. Nem tudom melyik része. Lehet egyesen is játszottam. Emlékszem, hogy 2-3-assal biztos játszottam. Úgy élni. 3-assal biztos. És hát a 2-es Time. És hát a 2-esnek a második részébe. De videó csak a egyesről lesz. Vagy max még a 2-esről, de 3-asról arról nem, mert ott azért sokkal nehezebb játék. Még nem lesz a 2-esről is videó. Meg még a rebootról is lesz. A nyakra elhibbadt. Rök meg minden ellenséget, mert nem arra megyek, hogy megöljek minden ellenséget. Most is leszek ezt a jótalan fészkem, és elhibbadt a nyakam. Úgy írjátok már majd kommentben, mit kaptok karácsonyra. Én már mondtam, hogy én ez laptop. Hát amúgy gondolom, következhettétek amúgy, mert hogy még 25-én már azzal videóztam, meg most is azzal videózok, de gondolhatjátok, hogy akkor 24-én kaptam este. Ugye meg hogyha amúgy, hogyha nem is akkor kaptam, még amúgy az igaz, hogy a videómat azt meg 22-én vettem fel, majd 24-én. Na mindegy. Csak mi a következő? Ja, ja nem lesz, ezt már meg... Akkor most nincs. Nincs következő, csak pajzsot tudnak venni. És hát veszek is. Pajzsot, páncélt. Na. Nincs, de megint nincs töltényem. Srácok, láttatok már ilyet, hogy nincs töltény? Még mindig nincs. Nincs töltényem, elfogyott. Na, most már van. Hibbadt a nyakam, srácok. Nem fogom én is sokáig. Kibírom valahogy. Na. Jó. Jó, következő. Na. Már 5-ös level.
Na srácok! Hoppá! Miket csinálok? Amúgy tényleg a robotokkal még nem is találkoztunk annyit. Esélyték nem. Miért most beleestem? Így? Jó? Ott van robot lenne. Ez a pálya volt még csak a harmadik robot ezek szerint. Vagy csak elkerülte a figyelmet, vagy nem tudom. Hát nincs igazából. De armort vehetek. Hát igen, eddig tartott a nagy armorom. Vagy várjunk csak. Ja nem. Egyet sérültem csak. Jó van. Na srácok. Akkor hívom ezt a cuccot itt, aztán ismerem, mondjuk már mindjárt meg lesz a játék fel amúgy srácok. Ötödik pálya, azt utána már játék fele meg is van. Menjünk srácok! Az, hogy végtelen élet van ebbe a játékba, szóval nincs olyan, hogy meghalt a game over, csak a harmadik részbe, szóval hármas az, meg az nehezebb is, szóval azt annyira nem. Na. Most max 3-asnál, hogyha csinálnak így videót, akkor is csak a 9. pályáit csinálnék. 9. pálya után már nem. Srácok! De a rebootról biztos fogok csinálni videót. Mármint hogy a demójáról, mert nem jött ki a teljes. Csak a demója, de abban benne van az első játék igazából. Gondolom úgy lesz majd teljes reboot, hogy az egész összes trilógia lesz benne, gondolom. De nem most az első játék volt, mert van rebootolva, szóval. Megint nincs. Nem baj az, hogy nincs töltényhiányom van. Nincs Ott meg pont leesett egy darab töltény.